minőséges tejtermelés, fej- és technológiák bemutatása, tejtermelési eszközrendszerek, a tejhaszú tehenek hasznos élettartam növelése. Ezekre a témákra tartottak előadásokat magyarországi szakemberek az észak-bácskai tejtermelőknek. Nem azért, mert gazdáink keveset tudnak, hanem azért, hogy termelési szinten időben felzárkóztassák és felkészítsék őket az európai termelési szintekre, kihívásokra. Útközben tettünk egy olyan ismertetőt, ahol ugye a gazdabejegyzésekről van szó. A gazdabejegyzéseknek pedig az a célja, hogy fel kell újítani a regisztrációt, a bejegyzést, gazdálkodók minden változást jelentsenek be. Ajánljuk neki, hogy az év elejébe tegyék meg ezeket a lépéseket, sőt, most egy-két héten belül. Domonkos Gábor csantavéri tejtermelő szerint a szabadkaihoz hasonló szakmai napok mindig érdekesek és hasznosak az itteni gazdák számára. Ezzel azonban nem szűnnek meg mindennapi gondjaik. Bizonytalanságban vagyunk jelen pillanatban, mint ahogy tudjuk, ugye a bejegyzések meghosszabbítása elkezdődött, viszont az idei évre nem tudunk semmi rendeletet, nem hoztak ki, hogy mi vár ránk, mi lesz, halványgőzünk se nincs. Ez a ludasi termelő is osztja csantavéri sorstársa véleményét. Kinek sok pénz, kinek kevés pénz, az a 25 ezer dinár fejűs tehenként, nekem van 8 fejűs tehenem, amire várom a támogatást, a múlt héten kaptam meg a Résényét az agrárkifizetések igazgatóságától, Sabactól, hogy igenis jár nekem a pénz, de meg volt ígérve, hogy január 31-ig mindenki lesz fizetve, na most ebből nem lett semmi se. Ha ő lenne a mezőgazdasági miniszter, mit tenne? Azok kívül esetleg nem mondaná. Ezt az egyet biztos, más nem.